Hermann Dental and Medical Egészségközpontban a konzultációs folyamat 3 nagy részből áll. Az első lépés, vagy első rész a diagnosztikai időpont. Ennek a feladata, hogy minden olyan fontos információt összegyűjtsünk, ami a kezelés szempontjából fontos lehet. Készülnek klasszikus felmérések a fogászat oldaláról, szájfotók, röntgenek, de ugyanakkor felmérjük a testtartást is, különböző funkciókat, légzést, nyelést és neurológiai funkciókat is, annak érdekében, hogy az egész képet megismerhessük, ami a kezelés szempontjából lényeges lehet. A második rész egy szakmai értekezlet. A fogszabályozó orvos, a gyógytornász, a logopédus összeülnek és kiértékelik az információt, amelyet a diagnosztikai lapon gyűjtött össze. Ezen felkészülünk a konzultációs időpontra. A harmadik rész, amikor a páciens az orvossal találkozik, és ekkor tudja meg az ajánlott kezelési tervet. Ez egy egyórás találkozó, mely során végigmegyünk azokon az információkon, amit a diagnosztikai időpont összegyűjtött, és a kiértékelés alapján prezentáljuk az ajánlott kezelési tervet. Ha szeretnéd tudni, mit nyújt számodra az egészségközpontú fogszabályozás, sportfogászat, alvásfogászat, gyere el hozzánk, várunk szeretettel!